Jó estét, hölgyek, urak! Mai klámbemutatóra a HP a vendégem, vagy hát én vagyok az ő vendégük, lényegtelen. Tiltok a szó, srácok. Sziasztok! Én Gildavid Nerfait vagyok, és a mi klánunk körülbelül egy hónapja alapult. A HPA klánnál a feltételek 4000 csata, illetve minimum egy 9-es vagy 10-es szintű tank, illetve egy 6-os szintű tank a garázsba, hogy tudjunk menni tankszázadokat, illetve hogyha van 8-as tankod, az még jó, hiszen akkor tudunk menni akár 7v7 csatákat is, vagy nagyobb tankszázadokat. Igen, egy héten kétszer minimum kell játszani. Vagy hónaponta legalább egyszer kell menni tankszázadba. Igen, tisztelni kell a másikat. Wow, mert most valamiért fattogok. Mi csak 16-on vagyunk a klánban, de hát nemrég hát alapult azért. Igen, a 15 kort nem mondtátok. Igen. Tényleg ez nagyon lényeges, a minimum életkor az 15 év. Sajnos ennél fiatalabbakat nem veszünk föl. Igen, és a VN800 minimum 600 legyen azért. Hogy ne piros játékos ne legyen. Nézzen ki valahogy. És foglalás. Elkezdjék foglalni, vagy megpróbáljuk vissza. Kezdj el foglalni, te nem érnél vissza. Többieknek keresztetei. Churchill-eket nem foglaltuk az elegendő. Oké. Okay. Folyamatosan reszetelve tartják. Az vagy a Churchill meg egy idióta. Kimegy, hát az nem igaz. És a Sony Vegas, ahogy boldogulsz. Most már egész tűzletően vannak még vele nehézségek. Például amikor renderelés után derül ki, hogy valamit nagyon elrontod, de... úgy nagyjából megyöget, mik ezek a csapatok. Nem is baj, hogy felpakolt ide repesz ágyúval, nem mennék ki az erdőbe. Szerintem mindent elmondtunk, nem? Balázs. Szerintem is. CV és ambíciók vannak idővel? Ja igen, a CV-kre úgy körülbelül akkor fogunk elkezdeni menni, hogyha legalább 30-an leszünk, hogy fönt is legyenek elegem. Hát igen, hogyha 15-en lesznek fönt így esténként, akkor majd lesz rendezve, de hát addig nem, mert most... Meg ha mindenkinek vagyunk... lesz tier 10-es tankja. Hát igen. Vagy legalább egy tier 9-es, hogy azért már csak tudjunk valamit csinálni. Igen, meg most úgy lennénk, úgy tudnánk csak menni CV-re, hogyha mindenki föl lenne a klámból. Á, ezt elrontottam. Nagyon előre mentem. Hol a overall rány? Fú, ezt elrontottam. Mi történt? Nagyon előre mentem. Ráncoltak és aztán nem bírtam visszavonulni. Wow, ez gyors, erős kezdés. A defos is tarul, azzal nem kihívás igazából. Hát igen, azzal nem. Nem tudom, hogy ezt a nerfelték-e, de a le is nerfelték nem érződik. Oda lő, néha oda lő, ahol céloz. Na igen. Hopp! Szép volt. Nem tudom, milyen most a Wolverine oldala, én a hátulját akartam meglőni, mert az lett volna biztos, de elfogadom ezt sorsz. Na, egy ismerős. Egy rajongó. De hogy arany, ilyenekkel vádol. Hát, megszokott. Ha nem az oldalát láttam volna, akkor nem öltem volna meg egy lövésből. Hát a... nekem volt panzernégyen, és az is körülbelül ilyen, hogy... ha... oldalról látom, csak akkor hozza a full sebzését. Nem hiszem, hogy régebben, amikor használtam ilyen eléggé nyitottam, és normál lőszerrel lőttem vele, hát... ezzel eléggé gyenge. Picit magányos vagyok itt. Igen. Bár ahhoz képest elég szépen tartod. De hát... kevesebbet sebeztem a T-30-tével, mint ő belém egy 76 millis ágyúval. Nagyon gáz ez a... repesztőszer most egy kicsit bosszantó van. Random. Persze az a 360-as sebzés az finom volt, de... T-30-tével meg akartam büntetni, ha már oldalát láttam. Csak ugye minden ugyanolyan vastag az a nyavajás. Annó azért vettem meg azt a tankot, mert néztem... ó, minden van egy 5 mm, akkor ezzel nem kell trükközni, hogy a frontomat lássák. Az, arra nem gondoltam, hogy mindenhol papír.
Hát Balázsnak az a kedvenc tankja, egy 34. Ja. Az a kis sebzés! Az a kis sebzés! Még esetleg elérhetőségekről beszéltek, hogy kinél lehet jelentkezni, ilyesmi. Vagy van valami honlapotok, vagy hasonló oldal. Vagy igen, csak az... a World of Tanks-os... Hát, azt én elmondom, a volt hogy az, a klán a World of Tanks... Mondhatom? Mindig. World of Tanks főoldalán lehet jelentkezni. És... vagy hogyha éppen a csatában találkoztok mondjuk Call of 1-2-3-4-5-7-8-9-el vagy velem Gildavid 97-tel, akkor ott is írhatok, vagy akár magán beszélgetést is kezdeményezhettek, most így hirtelen nem teszem be, hogy mi a neve. Chat. Jó. Hát ez... Semmi baj. Összehozzuk. Jó, van a honlapon meg majd is kikeresem a klánotoknak ugye közvetlen linkjét. Ott van, elküldtem. Ebben van. És időt spórolt. Na hát akkor köszönöm a lehetőséget és... kívánom, hogy kapjatok jó sok jelentkezőt. Köszönöm.